Gábor, nem felejti ugye, hogy az állandó részeket imádkozzuk. Köszönöm.
Gábor a mikrofon. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. A mi Úrunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Íme jön az Úr, nagy fényességgel száll közénk, hogy meglátogassa népét békességben, és meghozza számára az örök életet. Kedves testvérek, vajon gondolunk-e arra, hogy mielőtt beteljesedett volna az idő, eljött volna az Úr, mi volt előtte? Mi történt azzal, hogy ő megtestesült, megjelent közöttünk, megszólította az embert, és nem csak, hogy mindezt, amit az ő atya akaratából végrehajtott, kimondta, megtette, megcselekedte, hanem be is teljesítette az áldozat művével, a szeretetből fakadó teljes kiüresedéssel, azzal az áldozattal, amellyel megszabadít a bűn és a halál fogságából, és meghozza számunkra az örök életet. Ezt kérjük, a mai szentmisénk is vezessen közelebb, akik már magunkban hordozzuk ennek csiráit, és a mennyország örökösei vagyunk. Segítsen bennünket, hogy megújulva, Krisztus áldozatából erőt merítve közelebb kerülünk végső célunkhoz. Mindig azt szoktuk mondani, jó gyerekeket kérjük meg, hogy gyújtsák meg az adventi koszorú gyertyát. Most egy picit idősebbet látok itt az 5. padban, legyen a drága. És igen, nem tartja magát idősnek, akkor ez a magyarázat. Igen. Mi pedig nézzük magunkba és bánjuk meg a bűneinket, hogy a szentmisében világosság hieként legyünk jelen, és Szent és a kegyelmi javaira méltók legyünk. Jézus szentséges szívének tiszteletére ajánljuk a szentmisénket, és
egyéni szándékainkkal is bizalommal közeledünk. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Uram, irgalmazz! Krisztus, kegyelmezz! Uram, irgalmazz! Könyörögjünk! Mindenható Istenünk, add meg nekünk, a te népednek, hogy virrasztó lélekkel egyszülött fiad eljövetelét várjuk, kitartsunk kegyelmedben, és ahogyan ő tanította, az élő hit lámpásával siessünk eléje, ki veled él és uralkodik a szent lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Olvasmány Izaiás próféta könyvéből. Ezt mondja az Úr, a te megváltód, Izrael szentje. Én az Úr, a te Istened, arra tanítalak, ami javadra válik, és arra az útra vezetlek, amelyen járnod kell. Ha megtartottad volna parancsaimat, békéd olyan lenne, mint a folyam, igazságod, mint a tenger hullámai. Nemzetséged annyi volna, mint a föveny, és ivadékod, mint a homokszem. Neved sohasem tűnne el, és nem halványodnék el szemem előtt. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Aki téged követ, Uram, azé lesz az élet világossága. Aki téged követ, Uram, azé lesz az élet világossága. Boldog ember, aki nem követi a gonoszok tanácsát, nem lép a bűnösök útjára, a gúnyolódók körében nem foglal helyet, hanem az Úr törvényében leli örömét. Az ő parancsairól elmélkedik éjjel és nappal. Aki téged követ, Uram, azé lesz az élet világossága. Olyan, mint a fa, melyet folyóvíz mellé ültettek, amely idejében gyümölcsöt érlel. Nem fonnyad el a lombja, siker koronázza minden tettét. Aki téged követ, Uram, azé lesz az élet világossága. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
tévessünk elébe. Uralma meghozza az áldott végig. Alleluja, alleluja, alleluja. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Evangélium Szent Máté könyvéből. Dicsőség neked, Istenünk. Egy alkalommal így szólt Jézus a néphez: kihez hasonlítsam ezt a nemzedéket? Hasonlít a piacon tanyázó gyermekekhez, akik oda kiáltják pajtásaiknak: furujáztunk, de nem táncoltatok, siránkoztunk, de nem zokogtatok. Eljött János, nem eszik és nem iszik, azt mondják rá, ördöge van. Eljött az emberfia, eszik, iszik, és azt mondják rá, lám a falánk, borissza ember, a vámosok és a bűnösök barátja. Az Isten bölcsességét azonban művei igazolták. Ezek az evangélium ígéi. Krisztusban, kedves testvérek, bizonyára gyakran kicsit elengedjük magunkat, vagy magunkba vagyunk csak szépen, talán még meg is vagyunk elégedve magunkkal, látjuk a kis eredményeket, a lépteinket, haladunk előre. Vajon hogy állunk advent második hetének végén, az öröm vasárnapjának a vigíliája előtt egy lépéssel, 2 hét mögöttünk van. Vajon, ha nem is büszkék lehetünk-e valamire, de vajon tudunk-e jó szívvel hálát adni, hogy előre haladtunk ezen az adventi úton? És amire ki szeretném élezni ezt a furcsa gondolatot, hogy hallgattam-e azokra, akik azra rendeltettek, hogy utat mutassanak, hogy irányra tartsanak, hogy lelkesítsenek, hogy fölsegítsenek, hogy buzdítsanak, bíztassanak, hogy célra tartottam-e. És ha néha úgy érzem, hogy kinéztem oldalra, vagy lelassultam, vagy parkolópályára tértem, vagy megálltam, vagy leheveredtem, hallgattam-e rájuk és az ő buzdításukra. Azt mondja az olvasmányos könyvünk kis betűkkel, ment egy kommentárt ideire nekünk: ne tartozzunk azok közé, akik sem a keresztelőre, sem a messiásra nem hallgatnak. Kire hallgatunk? Kinek fogadjuk meg a szavát? Gyerekkorunkban hányszor hallgattuk, hogy szót fogadni, megfogadni az intő szót, amely szeretetből fakad. Sokan vannak, akik velünk járnak, talán az árnyékban, csak súgnak, akitől ihletet kapunk, vagy a kegyelmi rendben segítséget. Újból csak azt kérdezem, hogy hallgatunk-e rájuk. Mai estén nem készítettem idézetet, hanem inkább egy gondolat, hogy tekintsünk egy pillanatra a 3 gyertyára. Arra a 2-re, amely már ég, és a 3-dikra, amelyet éppen pár pillanat múlva meg fogunk gyújtani. Azt mondtuk, hogy az első gyertya meggyújtásakor végig gondolhatjuk azokat a proféciákat, amik a messiás eljövetelét előre hirdették. Hiszen Isten annyira szeret minket, hogy már jóval születésünk előtt gondja volt ránk. Jézus bennünket helyettesítő áldozatát előre hirdették a próféták. Hangzik ma is, utólag is ez az örömhír, hogy úgy szereti Isten a világot, hogy egyszülött fiát adja, hogy aki benne hisz, az el ne vesszen. Jelen időben, ma így halljuk. A második gyertyánk arra emlékeztet bennünket, mondtuk, hogy az angyal hírül adta Máriának, majd Józsefnek is az örömhírt, hogy ők nevelhetik az Isten egyszülöttjét. Ők fogadhatják szíve alá Mária és gondoskodásába az Isten fiát. És a 3. gyertya, gondolhatunk a világosságra, amely a pásztoroknak is utat mutatott, őket is bevilágította, megvilágította. Eljött a világ világossága, és a sötétségből szabadulást hozott mindannyiunknak. Amikor pedig kilépünk ebből a megkötöttségünkből a fényre, a
a fölszabadultság öröme átjár bennünket, akkor örvendezzünk szívből. Szabadító támad nekünk, üdvözítő, akit megláthattunk, akit megismerhettünk, és akire hallgathatunk. Jézus rámutat Jánosra, a próféták legnagyobbikára, legnagyobb tisztelettel beszél róla. Hallgassunk rá a keresztelőre, és hallgassunk Jézusra, a mi üdvözítőnkre, hogy az ő útján járva az ő életének teljességére juthassunk. Amíg így zarándokolunk, fohászkodjunk együtt, kedves testvérek, a lélek erejében, tekintsünk az ószövetségi nép, választott nép vágyakozó reménységére, és ahogy a nők, úgy készülünk mi is az üdvözítő fogadására. Most egy szíve, lélekkel, bizalommal így szólítsuk mennyei atyánkat. Töltsd el, Urunk, lelkünket hálával és imádással, fiad megtestesülésének titka iránt, hallgass meg, Urunk. Kérünk téged, hallgass meg minket. Erősítsd bennünk a reménységet, hogy mindig elnyerjük szent ígéreteid teljesedését, hallgass meg, Urunk. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, Urunk, hogy alázatosan fogadjuk isteni gondviselésed rendeléseit, hallgass meg, Urunk. Add, Urunk, hogy hívő lélekkel várjuk Szent Fiad második eljövetelét is, hallgass meg, Urunk. Kérünk téged, hallgass meg minket. És végül add, hogy az utolsó ítélet napján Szent Fiad jobbján állhassunk, hallgass meg, Urunk. Kérünk téged, hallgass meg minket. Próféták, keresztelő János, boldogságos Szent Szűz, kérjük, hogy hallgassunk rájuk, és szót fogadjunk. Istenünk, Te azt akarod, hogy híveid szívvel, lélekkel törekedjenek az üdvösségre, add, hogy mindig ragaszkodjunk hozzád, és elnyerjük az örök életet Krisztus, ami Urunk által. Amen. Ébredj, emberi álmodból, megszabadulsz rabságodból, közelít már üdvösséged, eltörlik már minden vétked. Elküldi az Úr angyalát, hogy köszöntse Szűz Máriát, kinek tiszta szűz néven, alászállt az örök égen. Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Adja az Úr kezedből az áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész Szent Egyházunk. Kérünk Istenünk, engesztelje neki alázatos imádságaink és felajánlott adományaink, és bár érdemeink elégtelenek, megbocsátó jóságoddal siess segítségünkre Krisztus, ami Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk neked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus, ami Urunk által. Ő első eljövetelekor magát megalázva testet öltött, teljesítette a kezdettől fogva néki rendelt küldetést, és megnyitotta számunkra az örök üdvösség útját, hogy amikor dicsőséges fényben újra eljön, látható valóságban nyerjük el, amit most ígéretében bízva várunk.
Ezért mi is, miként az angyalok és főangyalok, a trónod körül álló hatalmas égi szellemek, és minden seregek a mennyben, a te dicsőséget himnuszát zengjük, és egy szívvel énekeljük. Mondjuk, szent vagy, szent vagy, szent vagy, mindenség Ura Istenem, dicsőséget betölti a mennyet és a földet. Hozsanna a magasságban, áldott, aki jön az Úr nevében, hozsanna a magasságban. Istenünk, Te a világ kezdetétől fogva azon munkálkodsz, ami az embernek javára válik, hogy szenté legyen, miként Te magad is szent vagy. Kérünk, tekints az itt egybegyűlt népedre, áraszd ki szent lelked erejét, hogy ezek az adományok testévé és vérévé legyenek szeretett fiadnak, Jézus Krisztusnak, akiben mi is fiaid vagyunk. Ám bár a halál fiai voltunk, és többé már nem is közeledhettünk hozzád, Te mégis örök szeretettel szerettél minket. Szent fiad ugyanis, aki egyedül volt igaz közöttünk, a mi kezünkre adta önmagát, és engedte, hogy az emberek keresztre feszítsék. De mielőtt az ég és a föld között karját kitárta, hogy a te eltörölhetetlen szövetségednek jelét adja, meg akarta ünnepelni tanítványaival a húsvétot. A vacsora közben kezébe vette a kenyeret, majd neked hálát adva áldást mondott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után, mert tudta, hogy a kereszten vérét ontva önmagában kiengesztel mindent, ugyanígy kezébe vette a szőlőtő borával telt kelyhet. Ismét hálaimát mondott, odaadta tanítványainak, és így szólt: vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka, halálodat hirdetjük, Urunk, és hittel valljuk föltámadásodat, amíg el nem jössz. Megemlékezzünk tehát Urunkról, Jézus Krisztusról, aki húsvéti bárányunk, Istennel való békénk záloga. Megünnepeljük halálát és föltámadását a sírból, és eljövetelének boldog napját várva, felajánljuk neked hűséges és igaz Istenünk az áldozatot, mely az emberekre bőséges kegyelmet áraszt. Irgalmas Atyánk, tekints jóságosan azokra, akiket magadhoz kapcsolsz, és add meg nekik, hogy Krisztusnak ebből az áldozatából részesedve, a Szentlélek erejével egy testbe gyűljenek, amelyben minden megoszlás megszűnik. Tarts meg minket a szív és a lélek közösségében, Ferenc pápánkkal és Zsolt püspökünkkel. Segíts minket, hogy együtt készüljünk országod eljövetelére, addig az óráig, amíg majd eléd állhatunk, hogy szentek lehessünk a szentek között a mennyben, boldogságos Szűz Máriával, az apostolokkal, a vértanukkal, az összes szentekkel és elhunyt testvéreinkkel, akiket a te irgalmadba ajánlunk. Mi pedig, mint új teremtmény, akkor majd végre megszabadulunk a halál hatalmából, hogy örökkön élő Krisztusod hálaadásával együtt alázatos megvallással mondjuk: ő általa, ő vele és ő benne a tiéd, mindenható Atya Isten, a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mind örökkön örökké. Amen. Isten lelkére hagyatkozva, benne is általa válaszoljunk Jézus hívására,
legyünk imádságos közösségben. Szólítsuk együtt, mint testvéri közösség, a Teremtés Urát, Istenünket. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésben, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól. Adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert Tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Krisztus, a mi békénk és kiengesztelődésünk, ezért kérjük, ne vétkeinket nézzed, hanem egyházat hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség köztünk mindenkor. Isten várára, Te elveszed a világ mindenkit, irgalmaz nekünk. Isten várára, Te elveszed a világ mindenkit, irgalmaz nekünk. Isten várára, Te elveszed a világ bűneit, adj meg. adj nekünk. Íme az Isten báránya, íme aki elveszi a világ bűneit. Boldogok vagytok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mondd, és meggyógyul az én lelkem.
vagyok én méltó, hogy házamba költözni légy jó. Mondja csak egy szóval nékem, meggyógyul az én lelkem. Szentelj meg engem, Krisztus teste, üdvözíts engem, Krisztus vére, ihless meg engem, Krisztus oldalából folyó víz, tisztíts meg engem. Ó édes Jézus, hallgass meg engem, szent sebeidbe rejts el engem, ne engedd, hogy elszakadjak tőled, a gonosz ellenségtől oltalmaz engem. Halálom óráján hív magadhoz engem, hogy szentjeiddel dicsérjelek téged, mindörökkön örökké. Várjuk az üdvözítőt, Urunkat, Jézus Krisztust, aki átalakítja gyarló testünket és hasonlóvá teszi saját, megdicsőült testéhez. Könyörögjünk. Istenünk lelki eledellel táplálsz minket, könyörögve kérünk szentségben való részesedés által, taníts meg minket arra, hogy a földi dolgokról okosan gondolkodjunk, és az égiekhez ragaszkodjunk, Krisztus, ami Urunk által. Amen. Amen. Kedves testvérek, hagyományosan befejezzük áldással a szentmisét, és akik tehetjük, maradjunk együtt az oltári szentség imádására egy pár percig. Ahogy a múlt héten is, meg hát szinte mondani se kell, de elmúlt alkalmakkor, ha különös szándékkal betegeinkért imádkozunk, és azokért, akik karanténban vannak, akik bizonytalanok, akik aggódalmaskodnak, és akik lelkileg, testileg, egész lényükben, komoly keresztviselésben, fájdalmakban vannak. Innen a mi templomunkból, a Szentség Jézus jelenlétéből támogassuk őket, hogy most külön nem imádkozunk, értük, szentségimádásunk központi gondolata és szándéka lesz ez. Az Úr legyen veletek! És a te lelkeddel. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. Amen. Szent mise véget ért, mondjunk áldást az Úrnak. Istennek Legyen hála. Szent Mihály arkangyal, védelmezz minket a küzdelemben. Sátán gonosz kísértései ellen, légy oltalmunk. Esedezve kérjük, parancsoljon neki az Isten. Te pedig mennyei seregek vezére, a sátánt és a többi gonosz szellemet, akik a lelkek vesztére körüljárnak a világban. Isten erejével taszítsd vissza a kárhozat helyére. Amen. Szent vagy, Uram, szent vagy, minden fölött szent vagy. Jézus kenyér színében, az oltári szentségben. Térdet fenyelt hajtom, néked áldást mondom, hiszem itt vagy valóban, e nagy szakramentumban. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében.
Üdvözl légy, örökké áldott légy, az oltári szentségben jelenlévő isteni fölség, Isten és ember, Krisztus Jézus minden áldás és élet kútfeje, menny és föld, Ura Istene, kit az angyalok és szentek imádnak az égben, mi is imádunk téged az oltári szentségben. Hálát adunk neked, Istennek fia, ki emberré lettél, aki üdvösségünkért áldozatul adtad önmagadat a kereszt oltárán, és minden szentmisében részesítesz minket a megváltó áldozatban. Hittel valljuk, hogy aki e kenyérből eszik, örökké él, hiszen azért adtad magadat lelkünk eledeléül a szent áldozásban. Engedd, Urunk, hogy soha se vegyünk téged ítéletünkre, hanem a szeretete szentsége váljék lelkünk üdvösségére. Urunk, fogadd el a mi imádságunkat, beteg testvéreinkért, szeretteinkért, akiket aggódunk, akiket szeretnénk segíteni, szolgálni, gyógyítani. Rád bízzuk őket, neked adjuk őket, te légy az ő gyógyítójuk. Válaszolj, Urunk, az ő kérésükre, hallgass meg a mi fohászunkat, amikor azt mondjuk a katonával együtt: beteg Uram, a te szolgád, jöjj és gyógyíts meg. És azt is mondjuk, Urunk, nem vagyunk méltók, hogy a hajlékunkba jöjj. Csak szólj, és meggyógyul a lelkünk, testünk. Épséget kapunk tőled és általad. Fogadd el a szentségimádásunkat értük, szeretteinkért, akik a betegség keresztjét viselik. Gyógyíts meg őket, Urunk, de legyen meg az Atya akarata, a te lelkületeddel kérjük ezt minden imádságunkban. Jézus, a te nevedben szólítjuk a Teremtőt, akit általad és benned ismerünk meg. Szólítjuk a világ teremtőjét, szerető mennyei atyánkat. Betegeinkért hozzáfordulva így imádkozunk a lélek erejében. Istenünk, atyánk, világ teremtője, aki mindenható és irgalmas vagy, aki irántunk való szeretetből küldted el fiad a te világba, hogy lelkünk és testünk gyógyítója legyen. Tekints gyermekeidre, akik itt és szerte a világon, ezekben a nehéz, zűrzavart és fájdalmas és aggodalmakat okozó időkben hozzád fordulnak, mert erőre, megszabadításra és megnyugvásra van szükségük. Szabadíts meg minket a betegségtől és a félelemtől, gyógyítsd meg a betegeinket, adj vigasztalást a családjaiknak, bölcsességet a döntéshozóknak, erőt és jutalmat az orvosoknak, ápolóknak, gondozóknak, szolgálattevőknek, az önkénteseknek, és örök életet az elhunytaknak. Ne hagyj el minket a megpróbáltatás idején, de szabadíts meg minden rossztól. Kérünk téged, aki a Fiúval és a Szentlélekkel együtt élsz, és uralkodol mindörökkön örökké. Ámen.
népek várakozása, Úr Jézus, örvendeztes meg minket isteni jelenléteddel. Nagy szükségünk van tanácsra, segítségre, oltalomra. Ha saját erőnkből akarunk választani jó és rossz között, könnyen tévedésbe esünk, és észrevétlenül a családság áldozatai leszünk. Ha jók szeretnék lenni, hiányzik belőlünk az erő és a bizalom. Amikor ellene akarunk szegülni a gonosznak, gyakran gyöngének bizonyulunk és alul maradunk. Jöjj, Uram, világosítsd meg vakságunkat. Jöjj segítségére a gyarló, gyönge embernek. Jöjj el isteni dicsőséget fényével. Jöjj el isteni erő és bölcsesség, tedd fényessé éjszakánkat, oltalmazz a veszélyben. Vesd el szomorúságunkat, lelkünk bánatát. Tedd látóvá vakságunkat. Erősítsd bátorságunkat. Vezess kezeddel fogva bennünket, hogy hűségesen, szent akaratod szerint járjunk földi zarándokutunkon, míg végül fölveszel az örök hazába, amelyet te alapítottál, és magad építettél fel. Jöjj el népek várakozása, Úr Jézus, és örvendeztess meg minket isteni jelenléteddel. Urunk Jézus, Te minden nap, minden pillanatban jössz hozzánk, szívünk ajtaján kopogtatsz, szeretnél belépni életünkbe. Én mégis sokszor észre sem veszem érkezésed, nem hallom hangodat, nem ismerem meg arcodat. Megfeledkezem arról, hogy szegény, rászoruló, szerencsétlen emberek alakjában érkezel. Taníts engem a türelmes, reményteli, örvendező várakozásra. Taníts arra, hogy úgy várjalak, ahogyan a kismamák várják gyermekük születésének pillanatát.
Érintsd meg szívemet, töltsd be vágyakozásom, tedd boldoggá az életemet jöveteleddel. Hallgass meg, Uram! Amen. Uram, eljöveteled várását komolyan akarom venni, mert tudom, hogy ott, ahová eljöhetsz, ahol befogadnak, vagyis akik életük irányítását kezekbe teszik, boldogító változásokat élhetnek meg. Ott szétfeszül minden szűknek bizonyuló keret, eltűnik a kis hitűség, a szűk látókörűség. Uram, tedd fogékonnyá egyházad minden tagját a Te eljöveteledre. Távolíts el bennünk minden akadályt, ami útját állja érkezésednek. Újíts meg minket, családjainkat, közösségeinket, egyházközségünket, egyházadat, vagyis mindannyiunkat. Uram, hallgass meg minket. Amen.
néhány percnek a végén, Urunk Jézus, amelyet szentségi jelenlétedben neked szenteltünk, Te nevedben és lelked erejében ismét Teremtés Urát szólítjuk, kit benned és általad ismerünk meg. Betegeinkért, a járvány megfékezéséért így szólítjuk mennyei Atyánkat. Istenünk, a Te irgalmas szívedhez sietünk a járvány napjaiban. Bocsásd meg, hogy mohóságunkkal megsebeztük a Te teremtett világodat. Bocsásd meg, hogy gyakran felszínes rohanás volt az életünk. Taníts minket a csendre, az elmélyülésre. Tanítsd a családokat, hogy újra felfedezzék a közös imádság ajándékát. Segíts minket, hogy a járvány idején ne a félelem, hanem a benned való bizalom és a másoknak való segítés vágya töltsön be minket. Támogasd mennyei erőddel, és védd meg az orvosokat és az ápolókat. Adj gyógyulást és bátorítást a betegeknek. Add, hogy a haldoklók érezzék a Te közelségedet, az elhunytaknak pedig add meg, hogy beléphessenek a Te örök szereteted országába. Hallgass meg a mi könyörgésünket, és a mi kiáltásunk jusson eléd. Amen. Énekeljük szentségi énekünket, és nyissuk meg szívünket az áldásra, amit az Úr nekünk készít. Befogadva azt, életét tudjuk váltani, szeretettel szolgáljuk a betegeinket és a ránk bízottakat. Mennyei kenyeret adtál nekik, könyörögjünk, Urunk Jézus Krisztus, Te ebben a csodálatos szentségben kínszenvedésed emlékezetét hagytad ránk. Add kérünk tested és véred szent titkát úgy tisztelnünk, hogy megváltásod gyümölcsét szüntelenül élvezzük. Ki élsz és uralkodol mindörökkön örökké.